És most mindketten így ülünk, akkor most van a szorongó kérdező és a szorongó felelő. De lehet, hogy az se baj. Ahogy az látszik, hogy ez két ember így ül, attól még lehet beszélgetni, mert két ember így ül. És szerinted manapság beszélgetnek az emberek egyébként? Hát azt helyzete válogatja. A hétköznapokban nem beszélgetünk olyan sokat, szerintem. Hát nyilván igazán jó beszélgetés kevés történik meg az emberrel. Kolnai Kovács Gergely, a Győri Nemzeti Színház színművésze. És amikor elkezdtétek öcsit, akkor az hogy indult el? Mert például megfogalmazódott bennem, hogy kell-e, hogy politizáljon egy színész például. Én azt talán nem is színész minőségembe teszem, az nekem inkább egy aktivizmus. Tehát, hogy színész az akkor vagyok, mikor színpadon állok, amikor meg valamiről egy az egybe szeretnék beszélni, de mégsem egy az egybe, akkor például jó lehet ez az öcsi. Ez most szökken szárba ez a dolog, most kezdődik. Annyi pénzem sincs, hogy a vonat mellett fussak. Itt állok, várom az Orbán Viktort, hát gondolom itt szalad valahol a körúton a munkaszerződésemmel. Mondjuk volt mit megmenteni munkahelyet. Szegényként. Annyi helyre kellett mennie, mint a Mikulásnak. Na mindegy, most már megvárom. Eddig kibírtam, kibírom fél lábon is, nem? OTP meg tud várni, meg a Raiffeisen, meg az Erste. Hát ki vagyok én párnázva itt ellen. Nem tudok csak puhára esni. Na mi van? Nem ismertek meg? Hát én vagyok az! A választópolgár! Az öcsi! Na, most már megvan. Jó van. Kicsit elfelejtettetek. Ja, és tippeket is adsz. Tehát nem csak arról van szó, hogy jobb oldal, bal oldal, hanem az egészet. Igen, ez a noárból jön igazából, mert a noár, amit a Molnár Áron barátom alapított, a noár mozgalom, abban ugye ez egy alapelv, hogy ne csak kritizálj, hanem próbálj meg valamiféle megoldást is keresni az adott problémára, amit felvetsz. Vagy legalábbis, ha nem is tudsz tökéletes megoldást, de legalább elindulni egy nyomvonalon, hogy mifelé lehet szerinted próbálkozni. Ez is úgy van, hogy hát nehéz volt-e politikai ügyben megszólalni. Persze voltak nehézségei, de hát amikor elmúltam 30 éves, akkor elkezdtem azon gondolkozni, hogy most már valamiféle felelősséget kéne vállalnom a társadalomért, vagy azért, amilyen országban szeretnék élni. És akkor adott volt nyilván, hogy az Áron már ebbe pörög egy ideje, és akkor megbeszéltük, hogy én is valahogy kiveszem a részem ebből. Az nehéz, hogy ugye ez egy másfajta nyilvánosság, tehát azért ez egy elég kiszolgáltatott dolog mondjuk föltenni egy ilyen videót, mert akkor vállalod a nyilvánosságot, de nem úgy vállalod, hogy te színész vagy, eljátszol egy szerepet, és akkor megtapsolnak. És külön választható szerinted a politika és a művészet? Vagy pont egy olyan pillanatban vagyunk, hogy már megint nem? Nem, hát a politika az ugye, amit az Áron mindig mond, mindig röhögök, hogy állandóan elmondja, hogy a politika az közügyekkel való foglalkozás, görög eredetű szó. Hát ha valami, akkor a színház, akkor az a közös ügyeinkkel, a közügyekkel foglalkozik. Ez egy picit gyorsabb dolog, mondjuk egy ilyen öcsi, vagy egy az egybe fölmondani egy videóra 1 percben a véleményedet, de tulajdonképpen ugyanazt csinálja. Csak az egyik egy szofisztikáltabb, a másik meg egy picit baltával faragottabb, durvább, gyorsabb formája a véleménynyilvánításnak. Tehát minden színház politizál szerintem. Minden színház a közös ügyeinkről beszél. Van itt ötlet. Múltkor voltam a postán, be akartam fizetni a wifi számlát kocsmához. Aztán rájöttem, hogy nincs egy forintom sem, meg sokan is voltak, kijöttem. Na és amikor kijöttem, akkor eszembe jutott valami. Hogy mi lenne, ha ti is kijönnétek onnan? Ha nem asszisztálnátok tovább ott benne a parlamentben, hanem úgy egyszer a büdös életben úgy vállalnátok valamit, és fognátok magatokat, visszaadnátok a mandátumokat, meg a havi fixet egészen a választások végéig, és akkor így egy pillanatra megengednétek, hogy látszódjon, hogy ami ott benn megy, az nem demokráciázás, meg országgyűlés, hanem az a bóc kaland kategória. Az utolsó videóm az ugye arról szólt, hogy szavazzál bármire, de szavazzál
És itt már azért megkaptam azt a kritikát, hogy ez már, hát ez már tulajdonképpen én a Gyurcsányt mosdatom, ami hát tőlem aztán kurvára távol áll. De van így, nem így van, hogy mostában mindenképp valakit valahová rakni kell? Hát persze. És ha nem tudnak hova rakni, akkor is raklak valahová? Az gyűlöletes, ha te valahol állsz, és látod, hogy a másik nem áll sehol, akkor te zavarba jössz, és megpróbálod betunkolni valahova, mikor beszélgetsz egy másik emberrel, és az rögtön megpróbál téged te ilyen izé vagy. Tehát elkezdenek ilyen kategóriákba rakni, mert az félelmetes, hogyha valaki nincs sehol, akkor engem az nyugtat meg, mint beszélgetők. Ja, hogy te ilyen csaj vagy csávó vagy, én ezt tökre látom, hogy neki az nyújtja a biztonságot, és akkor mondom, hogy ja, én akkor ilyen vagyok. Miközben hát tudom, hogy... De egyébként az is érdekes filozófiai kérdés, hogy ha sehol nem vagyok, akkor mindenhol vagyok, nem? Hát egy picit mindenhol is vagyunk, hogy picit mindenfélék vagyunk, hogy pont a színház olyan, hogy minden aspektusát meg tudod magadban találni, azért tudsz eljátszani szerepeket, mert megkeresed magadban azt az embert, aki alkalmas arra, hogy ezt eljátsza, vagy megtalálod azt a lelkületet magadban. Szóval mindenfélék vagyunk, az már, hogy hogyan van beosztva benned ez, vagy milyen mértékben van ez a tulajdonság, milyen mértékben az meg már egy másik kérdés, de mindenből vagyunk. Te látod magad előtt azt, amikor emberek egy asztalhoz le tudnak ülni? Tehát lesz egy ilyen, olyan jó szó lesz, hogy nemzeti, most divatos is, ilyen nemzeti minimumunk, amiben mindenki egyet tud érteni? Hú, de jó lenne, hogy ne legyen ez egy ilyen szétszakadt ország, egy ilyen ketté korbácsolt hullám. Ja, de ez érdek, mióta van ez így? Hát évszázadok óta ketté vált, azt hiszem, ezek mentén a két erővonal mentén, amit mi mindig megképzünk. Tehát tulajdonképpen én azt a Mátyás királytól számolom, azután, hogy ő neki ugye kampó lett, utána elkezdődött a széthúzás, és akkor hajoljunk a török felé, hajoljunk az osztrák felé, de már István korában is ugye hát az volt, hogy honnan kérd a koronát. Bizánctól, vagy nem? Tehát, hogy itt ugye itt állandóan két érdek csap össze ebben az országban, és igazából azt gondolom, hogy ez elsimíthatatlan, de nekünk mégis meg kell próbálni. Vagy biztos lesznek olyan időszakaink, amikor nem válik ketté az ország, de valamiért benne van a vérünkben, vagy hogy mondjam, az, hogy szakadjunk. Genetikailag kódolt. Igen, azt, hogy egymással szemben álljunk. És ezt megérzik a politikusok, és elmozdulnak ebbe, mert tudja, hogy így fog tudni mozgósítani. Hát a félelem ha én az harcba hívok, állandóan háborúba hívok, vagy megtagadok valamit, ami a saját táboromat megnyugtatja. És a néptől mindig tartania kell egy demokratikusan megválasztott érának, hogy leváltsanak, és úgy kell, hogy meg kell próbálni megfelelni. De ha már olyan nagy a biztonság, akkor előlép a cinizmus. Uram! Mit mondott Churchill a hadügyminiszterének, aki azt kérte, hogy a második világháborúban vonják el a kultúrától a pénzt? Na? Mit mondott? Na? Mit mondott? Ha nem marad kultúra, minek kell itt meg a háború? Mert tudom, hogy hogyan, tudom a hatalomtechnikát, tehát a technikát tudom, hogyan tartsam meg a hatalmat, mivel már az a réteg az én szavazóm, akit már meg tudok vásárolni, és az értelmiséget mondjuk picit kihagyom ebből. De ugye már az a flegma van, hogy így csinálsz egy ilyet, előről kezdik kicsit ugrik a fűt, és folytatja ugyanott. Szóval az is szokott működni. Semmilyen szinten nem szeretek táncolni darabokba, de időközönként azért belefutok. Tehát. Én mozgáskultúrámmal meredek. De abból a szempontból meg nagyon jó, hogy ebbe is bele kell állni egyszer, vagy ezt is kell fejleszteni. És ebbe vagyok a leggyengébb, egy ilyen megpróbáltatás legyen az életemben. Vagy most a Puskás musical lesz, és ott leszek Grosis Gyula a kapus, és hát az együtt táncolott a brigáddal. Sajnos ott nem csak a kapu jut neki, hanem ugrabugrálás jobbról balra. Jaroszlávba jártam, hát Moszkvát azt érintettük, vagyis ott szállt le a gép. Monodráma, amivel kihívtak a Volkovszki fesztiválra, Volkov fesztiválra.
és hát sok nemzetiség volt, finnek, meg kazahok, meg üzbégek, szóval ilyen nagyon furcsa brigáddal, tehát tulajdonképpen a Szovjetuniónak a régi elemeit visszahívták a fesztiválra, de nagyon szuper élmény volt ez a Jaroszláv, ez egy 600 000 fős város, nagyon ősi, tehát ilyen 1010 nem tudom hányba alapították, tehát rettenetesen öreg település. És hát a monodrámámra valahogy rátaláltak, megnézték, és kihívták. És akkor mentünk 4-en. A tolmács, a rendező, a moderátor, meg én. 2016-ban csináltuk a Cukorbazsival a Bűn és bűnhődést. Nem hagyományos értelemben vett színház, hanem egy olyan helyzet, amiben a gyerekeket úgy csömpentjünk bele, hogy nem tudják elsőre, hogy színházban van. Azt hiszik, hogy ez egy valódi bűnelkövető a fiú velük szembe, és ténylegesen 6,5 évet ült a Váci Fegyházba. És tulajdonképpen elmondom a Bűn és bűnhődés sztoriát nekik a moderátor kérdései után. Csak átültetve az egészet a mai Magyarországra. Tehát Vácon ültem, a Váci Fegyházba, az állagos nőt azt a Pannonia utcában öltem meg, szóval, hogy egy ilyen átültetés van, és ettől az egész úgy hitelt nyer. És tulajdonképpen úgy folytatjuk a sztorit, hogy volt egy drámapedagógus, aki Vácon a Fegyházba tartott börtönszínházat a raboknak, és ott megismerkedtünk, és akkor ő megbízott engem, mint bűnelkövetőt, hogy mi lenne, ha ezzel csinálnánk valamit ezzel az én történetemmel, és legyen egy prevenciós előadás belőle. És így megyünk be a gyerekek közé, ami hát egy meleg helyzet, ott ülnek egy kettőgyilkossal egy pár percig, egy órát. Balázsral kutattuk a miérteket, hogy ezek, hogy jutsz el odáig, hogy megöljél valakit, meg mik azok az életedben, azok a csomópontok, amikből ez következik. Ennek a konkrétsága az empátiát szül a hallgatóban, meg a nézőben vélhetőleg. És ez ugyanezt történik a gyerekekkel, elkezdik megérteni, hogy miért jutsz ilyen mélyre. Hát elképzelhetetlennek tartottam én annyi idősen, amikor diplomáztam, hogy bárki külső hatalmi erő beleszóljon abba, hogy ez az egyetem hogy működik. És én a mai napig tudom ennek az egyetemnek a hibáit, meg tudom, hogy ez nem volt tökéletes rendszer, megreformálandó rendszer volt, de az, amilyen erőszakkal ebbe belenyúltak, és ahogyan legázolták az egész brigádot, tanárokat, gyerekeket egyszerre, az példátlan. Hát fölállítottak egy kuratóriumot, aminek minden hatalmat odaadtak, lefokozták a szenátust, elvettek tőle minden jogkört, és aztán azt mondták, hogy na most akkor tárgyaljunk. Tehát ez ugyanaz a kategória, mint mikor valakinek kiverik a fogát, eltörik mind a két tértkalácsát, a kezét pedig kiszögezik az asztalra, és azt mondják neked, hogy na, akkor beszélgessünk, mit szeretnél. És körülbelül ugyanez volt az élményem, hogy azokat az embereket, akikhez nekem érzelmi kötődésem van, azokat alázzák meg, azokat a diákokat hozzák olyan helyzetbe, aki én is voltam, és elképzelhetetlennek tartottam, hogy ez megtörténjen velem, és most azoknak kell ott küzdeni, vergődni, közben liberális, keltető, kígyó fészeknek bélyegzik a helyet, őket Lenin fiúknak nevezik, hogy engem Lenin fiúznának, én nem tudom, hogy az belőlem milyen érzelmi reakciót váltanak ki. De biztos, hogy nem maradnék szalonképes. Ők meg azok maradtak, szóval, hogy le a kalappal előttük. Semmiről nem szólt, csak maga a szimbólum. Meg az, hogy történik valami, hogy akcióba forgatni egy ellenállást, és nem csak kimegyünk, egy tüntetésre állunk, aztán hazamegyünk, hanem hogy ennek egyszerűen mindig van valami fajta folyamánya. Valami történt az elmúlt egy évben, ez egy egyéves sztori. Semmi nem történt, ami gyakorlati. De az biztos, hogy ezt szerintem megjegyezte a korszellem, vagy megjegyezte a történelem, ami ott volt. Tehát az első olyan fajta ellenállás volt a 21. században, ami még nem volt. És erre fognak emlékezni. És hogyha legközelebb ilyen helyzetbe kerülünk, akkor ebből lehet erőt meríteni. És talán olyan
lendületet tudunk belőle venni, ami majd áttöri azokat a falakat, amiket nekik csak megrengetni sikerült. Nekem még egy csomó dolgom van magammal, hogy az, amit csinálok, az teljesen megkérdőjelezhetetlen legyen. Az még egy 7 év. Majd, ha 40 éves leszel, Koli, azt mondta Máté Gábor. És itt azért 24 évesen azt meghallgatni, hogy majd, ha 40 éves leszek, hát közbazd meg. Akkor még van egy pár zsíros kenyeret meg kell lennem, mire eltelik az az idő. De hát most meg már robogunk felé, most már 34 leszek, boldog, kiegyensúlyozott, izgalmas életre vágyok. A szerepnek a szépségei azok mindig fölvillanyoznak, vagy azok mindig bevisznek a színházba, hogy van egy feladat, amit elvégezhetek. A mélypontja általában az, amikor nem vagyok vele éppen konform a próba folyamatban, nem tudok úgy haladni vele, ahogyan szeretnék. És volt már olyan, hogy elhagyódott a hited valahol? Persze. A franc se lesz És színész? szerintem sokszor elhagyódik az embernek a hite, és én is meg gondoltam azt, hogy hú, de jó lenne ácsnak lenni, vagy asztalosnak. Sőt, egyébként most ez nem annak a szimbóluma, hogy én nekem elhagyódott a hitem a színházban, de egy asztalos iskolát azt most elkezdtem. Csak úgy. Mert azt gondolom, hogy nekem az tudna meditáció lenni, tehát ez a lassú cselekvés, meg elmüttyögni valamit valamivel, egy fadarabbal. Ilyeneket tanulunk, hogy egyenesen fűrészelni, megélezni a keretes fűrészt, akkor elkezdjük a csapolást, hogy hogyan tudsz 2 fadarabot egymásba fűrészelni úgy, hogy az egy kicsi enyvel megragadjon és nem mozduljon el. Engem ezek baromira érdekelnek, hogy az ami ilyen kétkezi dolog, abból ezt tetszik eddig a legjobban, mert tényleg órákat el lehet állni, és kell valami kikapcsolódás, meg kell valami civil dolog, ami... És ez az ács és asztalos, ez nem a 33 évnek köszönhető egyébként? Nem tudom, mert az ács nem akarnék lenni, mert az kemény meló. Ott a tetőn, de asztalos, az nagyon szíves. Ismerek ácsokat, majd megkérdezem. Minden magyar ember, aki politizál, hallhatná azt, amit most mondasz, tudná mondani. Abban a 30 másodpercben. Hát, akkor azt a 30 másodpercet arra használnám, hogy figyelj, most üljünk le egy picit, ne szólalj meg, én arra kérlek, hogy gondold át, hogy tényleg jó-e, amit csinálsz, őszintén. És ha azt érzed, hogy nem, akkor próbálj meg változtatni. És marha naív lenne, hogy ezt a 30 másodpercet erre használom, de talán, ha megpróbálsz figyelni egy belső hangra, az az egyetlen dolog, ami tud változtatni. Nincs jó tanács, csak a lelkiismereted van, amit nagyon könnyű elaltatni. Néha most is látunk olyan cselekedetet, ami államférfiú, jó, hogy szökő évente egyszer, de föl lehet fedezni, és az is szubjektív. Csak nálunk ugye azt is, ha valaki már megpróbál emberi lenni a politikában, azt is szarba döngölik. Meg azt is, aki szarember eleve. Hát akkor ugye József Attila mondja, miért legyek én tisztességes, kiterítenek úgy is, miért ne legyek tisztességes, kiterítenek úgy is. Ez ide tartozik. Egyébként megérteni jó lenne ezt az egészet. Nem értjük. Olyan, mint egy jéghegy tényleg, hogy a tetejét látjuk. De ha eltöltenék lakatlan szigeten 3 hónapot az Orbán Viktorral, és ott fogyna le mellettem, és tudnánk beszélgetni, tudna mondani nekem olyan dolgokat, ami őt igazolja. Szóval ez a félelmetesebben. Nincsenek rossz meg jó emberek. Szempontok vannak, ami alapján döntést hozol, és nem tudjuk, hogy ezek a nagy politikusok, vagy azok, akiket most el akarunk átkozni, nincsenek-e valahogy kényszerpályán a háttérben, hogy annyira nem látjuk ezt, hogy őt mi vitte erre, vagy hogy neki kitart fegyvert a fejéhez. Vagy hol volt korrupt, hol kötötte meg az első kompromisszumot, ami után már nem volt hogyan visszafordulni. Én egy szorongóbb ember vagyok annál, mint hogy így nagy menedzseljek, meg nagy mosolyokat villancsak, akár telefonba.
vagy akár üzenetbe. Tehát engem ezek rettentő szorongással töltenek el, amikor valakit föl kell hívnom barátilag, hogy esetleg valami casting, vagy munka, vagy akkor én ilyenkor nagyon meg kell, hogy birkózzak magammal is. De egyébként nem is lenne feladatod, nem? Nem. Neked. Olyan fajta színészet kéne, hogy nekem ezt ne kelljen, ami nagyon divatos, vagy nagyon trendi, vagy nagyon fölkapja valaki. Tehát ahhoz olyan skillek kellenek. Nekem azok szerintem nincsenek meg. Nekem még egy csomó dolgom van magammal, hogy az, amit csinálok, az teljesen megkérdőjelezhetetlen legyen. Az még egy 7 év.